Hello, sziasztok! Egy veszedelmesen izgalmas unboxing. Ferrero Prestige, megbontjuk. Tátok, itt van egy szalag. Elméletileg. És ha itt megkaparod, akkor itt tudod megbontani. Jaj! Lehet, hogy kéne hozzá még egy kéz, vagy láb, vagy valami. Elég vastag ez a tixó, amit ráraktak. Hát ez hihetetlen, nem? Nem akar ez már elfogyni? Így már azért kinyílik, nem? Nem. Na? Szerencsétlenkedek egy kézzel, de ez most már ki kell, hogy nyíljon. Ez az! De szépen bontom, mi? Hát mert itt hátul nem tudtam róla lekaparni tökéletesen, majd mindjárt. A vége az lett, hogy el kellett vágni szikével. Na, ha ezt most nem eszünk, mert este van, ez kávés. Viszont kétféle dolog van benne, ugye. Ferrero Rocher a kedvencem, a golyó. Meg van benne valami más is. A golyó. Mindig ilyen szar volt. Lát, hogy két évvel előbb kellett volna megenni. Ezt még megkosolom, ez monseri. Mi az? De most már nem játszok a bontásokkal. Ha. Csomagolni azt tudnak. Ezt ki vagyunk adva, vagy mi van bele? Hát lehet, hogy tényleg ennek már lejárt az ideje. Tök finom. Most már azért érzek ízeket. De jól lenne, eltávolíthatnám a csomagolást egy kézzel, egy mozdulattal. Ennek valami baja van. Lehet, hogy nem bírja a meleget, vagy... Ez itt mi, megpenészesedett? Ja, nem folyik bele csoki. Vagy a seri, vagy a mon. Mert mon seri. Valamelyik van benn. Jó guszta lett, mi? Disznó ol. Fincsi, iratkozzatok fel, hogy ilyen agyimasztó dolgokat lássatok, mint unboxing. Sziasztok!